Tippek a térdfájdalom enyhítésére. A térdüzület és a környező terület számosokból fájhat, de szerencsére vannak hatékony megoldások, amelyek tudnak neked segíteni. Ebben a videóban megpróbálom bemutatni nektek, hogy mi is okozhatja a fájdalmat, és hogyan lehet megelőzni. Na most a térdizület ugye az egyik legösszetettebb és legterheltebb izület a testünkben. A fájdalom okai nagyon változatosak lehetnek. Első ilyen ok például a túlsúly. Ugye a felesleges kilók óriási terhet jelentenek a térdizületnek, ami hosszú távon gyulladást és kopást okozhat. Aztán a sérülések, az inak, szalagok vagy porcok sérülései gyakoriak, ugyebár a sportolók vagy az idősebb korosztály esetében. Izületi gyulladás. Az izületi gyulladások, mint az artrózis vagy a reumatoid artritis krónikus fájdalmat és merevséget okozhatnak. De itt van még a túlerőltetés, a futás, ugrálás vagy más magas intenzitású mozgások során ugye a térdüzület túlterhelődhet, ami akut fájdalomhoz vezet. Izomgyengeség. A térd körüli izmok gyengesége miatt az izület nem kap megfelelő támogatást, ami fájdalmat és instabilitást okoz. Nézzük meg, hogy milyen tippek vannak a térdfájdalomnak az enyhítésére. Ilyen például a mozgás. A mozgás az egy nagyon fontos eleme a megelőzésnek, illetve az enyhítésnek is. A túl sok pihenés ellenére nagyon fontos a megfelelő mozgás, a túlzott ágyban töltött idő elgyengíti az izmokat, ami csak rontja a helyzetet. Egy szakorvos vagy gyógytornász által összeállított mozgásprogram segíthet a térd körüli izmok erősítésében, miközben kíméli az izületet, de a séta vagy az úszás is kiváló választás lehet. Aztán kerüld a túlterhelést. Vannak olyan mozgások, amelyek károsak lehetnek a térdnek, például a kemény talajon futás vagy ugrálással járó sportok. Ezek helyett válasz olyan tevékenységet, amelyek kímélik az izületeket. Aztán a jegelés és pihentetés. Ha a fájdalom akut sérülésből ered, akkor a jegelés és a felpolcolt lábbal való pihentetés segíthet csökkenteni a duzzanatot és a fájdalmat. Illetve a túlsúly csökkentése, a felesleges súly óriási terhet jelent a térnek. Már egy kis fogyás is jelentős változást hozhat az izületek egészségében. Aztán segédeszközök használata szükséges, ne habozz mankót vagy botot használni, ezek jelentősen csökkenthetik a térre nehezedő terhelést. Megfelelő lábbeli, a párnázott vagy személyre szabott talpbetétek csökkenthetik a térdet érő nyomást, különösen a hosszú séták vagy a sportolás során. És plusz egy tipp, nézzük meg, hogy miért használj gyógynövényes krémet térdfájdalom esetén. A gyógynövényes krémmel való kezelés egy természetes és hatékony módszer lehet a térdfájdalom enyhítésére. Nézzük meg, hogyan tud neked segíteni. Ugye egyszer van gyulladás csökkentő hatása, sok gyógynövény, mint például az árnika vagy a kurkuma természetes gyulladás csökkentő tulajdonságokkal rendelkezik, ami csökkenti a duzzanatot és a fájdalmat. Aztán javítja a vérkeringést. A gyógynövényes krémmel való kenés serkenti a vérkeringést, ami gyorsabb gyógyulást és az izmok ellazulását eredményezi. Aztán természetes fájdalomcsillapítás. Ugye az illóolajok és a növényi kivonatok, mint a mentol vagy a kamilla enyhítik a fájdalmat. Meg kell említenem a bőrbarát összetevőket. Ugye a gyógynövényes krémmel való kezelés általában nem tartalmaz irritáló anyagokat, így a bőr is hálás lesz érte. Én a Healvital Salikolt Extra balzsamot ajánlom, mert sokan vélekednek úgy róla, hogy hatásos. Próbáld ki ezeket a tippeket, és érezd magad újra szabadon.